Írja önmagát szerintem, mint ahogy most is, amit tegnap is mondtam, hogy már most teljesen más vagyok, mint 2 nappal ezelőtt. Az, hogy én kiálljak beszélni ennyi ember előtt, nekem ez lehetetlen volt, még tegnap is szerintem. De muszáj elhinnem, és muszáj beleállni a félelmeinkbe tényleg, minden félelembe, mert csak akkor fejlődhetünk, és csak akkor léphetünk ki a saját magunk által bezárt dobozból. Így is ismerkedtem meg egyébként az olajokkal. Az adaptív volt az első, amit megismertem. Mert még pánikbeteg is voltam emellé a félelem mellé, vagyis hát ebből fejlődött ugye ki. És ő volt az, aki igazából kicsit így tovább vitte az úton, és segített nekem. Most már az is elég, hogyha megfogom már. Lassan beleillatolni se kell. Úgyhogy ez nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy tényleg mennyire az olajok, mennyire a gyógynövények eszenciái, mennyire felül tudják írni a mintáinkat és a gondolatainkat, a hozzáállásunkat az élethez, önmagunkhoz. Úgyhogy ez nekem egy nagy szerelem, ugyanúgy, mint a doTERRA, és ugyanúgy, mint a közösség. Úgyhogy a közösség erejének az olaját is elhoztam. És mivel én energetikai kezelésekkel is foglalkozom, és ahhoz képest, hogy elvileg nem tudok beszélni, most már nem is mondom ezt, mert tudok beszélni. Szóval a közösség olaját elhoztam nektek, Anita jó voltából, és szeretném körbeadni, hogyha nem gond, és kérlek, tegyetek a kezetekbe egy cseppet belőle. Azért ezt hoztam, nem csak a közösség miatt, hanem az egyik legnagyobb kedvencem egyébként a cédrus. Mégpedig azért, mert amikor az energetikai kezeléseket csinálom, én Mauri masször vagyok egyébként, nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy mi ez egy óceáni masszázs típus. 20 éve foglalkozom vele, és 10 év kellett ott is, hogy rájöjjek arra, hogy nem csak masször vagyok, hanem egy terapeuta. És ezt most mondom ki először. El kell hinnem, mert olyan dolgok történnek velünk, akik hozzám járnak, hogy hihetetlen. És a cédrus mutatott nekem egyszer egy olyan látomást, vagy nem tudom, hogy mondjam, hogy felkentem a talpra, ugye először így a vendéget, ahogy köszöntöttem, és felkentem a talpára és a lábszárra ugye a kis földelő cédrust, és elsírtam magam. Én, nem a vendég, a masször elsírja magát, nem gond. És gondolkodtam rajta, hogy úristen, most ez mi volt. És rájöttem arra, hogy tudjátok mi volt? Hogy a cédrus az akár 6000 évet is élhet. És 6000 év információja volt ott a kezemben, és 6000 év információja csatlakozott a mi energiánkkal, és egyszerűen úgy éreztem, hogy enyém a világ. És nem akarok a magánéletemről most beszélni, mert egy olyan időszakban vagyok, ami elengedő. Ennyit fogok róla mondani, hogy egy elengedési fázisban vagyok. 9-es évemben, ha valaki számmisztikában otthon van, 9-es évemben vagyok, ami az elengedés, és ráadásul a kígyó éve van, az is az elengedés. És hihetetlen január óta egyszerűen minden kicsúszik a kezemből, és minden összeomlik körülöttem. És ebben az összeomlásban találtam meg az utat, igazából saját magamat. És ebből nem tudom én miből, mint egy főnix madár, lettünk boldog a csapattal. Én, amit a Brigi mondott, körülbelül egy ilyen 4-5 évvel ezelőtt találkoztam egyébként a doTERRával, és egy olyan csapatba kerültem, nem a Brigiékhez először, ahol azt sem tudtam, mi a doTERRA, azt sem tudták elmondani nekem, hogy mi a doTERRA. Nem is néztem úgy utána, mert nem is keltette úgy fel az érdeklődésemet, hogy beszélgettünk, ugye. És annyit tudtam csak, hogyha
én használom ezeket az olajokat, meg segítek másoknak esetleg, és ők is használják az olajokat, akkor én kapok majd ajándékolajat, meg akkor majd tudok venni magamnak olajat, mert ugye hát ott még nem tartottam, hogy saját pénzből vegyek magamnak olajokat. Úgyhogy tudom azt, hogy milyen, amikor valaki azt mondja, hogy drága az olaj. Legalábbis az elején, mert most már nem így gondolom. Ugye a hozzáállás az mindig változik, ahogy fejlődünk. Ezt muszáj elmesélnem, a barátnőmmel egyszer a legelején beszélgettünk, hogy Móni, basszus, látod? 9000 forint a levendula. Normálisak ezek? 9000 forintnak egy levendulája. Az még akkor volt régen. És nem tudom, egy-két évre rá beszélgettünk. Volt egy ilyen bogó szerintem, vagy valami. Móni, ugyanannyi volt a levendula egyébként. Móni, látod? 9000 forint csak a levendula. Akkor veszünk, nem? Tehát, hogy semmi nem változott, csak mi. Nagyon érdekes volt tényleg. Igen, és amikor ez így megvalósult bennem, vagyis amikor rájöttem arra, hogy hát nem tudok segítséget kérni honnan, akkor így pont abban az időben láttam meg, hogy a Brigi, Tündi és Norbi és Váci Kari mit csinálnak. És akkor volt az, hogy megkerestem a Brigit. Mert sokan beszéltetek itt a Nuszkinről, én is dolgoztam a Nuszkinnek, de ezt inkább hagyjuk is, mert nekem az nem sikerült egyáltalán. Tehát, hogy én ott együtt indultam a Tündivel. Ő nem emlékezett rám, de én ugye emlékeztem őre, mert én láttam az ő szárnyalását, és láttam azt, hogy ő mit hozott létre. És én azon gondolkodtam, hogy Úristen, nekem ő akkora példakép volt, és annyira szeretném, hogy olyan legyek, mint a Tündi, akkor még úgy éreztem. És most már tudom, hogy nem kell olyannak lennem, sem mint a Tündi, sem mint a Brigi, hanem csak saját magamnak kell lennem, és akkor azok fognak hozzám csatlakozni, akik szeretnek engem, és akik szeretnének velem együtt adni valamit a világnak, valami értékeset. És akkor megkerestem a Brigit. És azt szeretném nektek elmondani, hogy itt mindenki végigmegy egy érési folyamaton, és egy olyan folyamaton, hogy kiállnak ide elitként, premierként, szilverként, stb. Nekem ez nem volt meg, mert amikor a Brigivel mi leültünk beszélni, a Brigitől kaptam egy csapatot. Egy szilver csapatot kaptam, de úgy, hogy a szilver csapat, az nem volt szilver csapat, mert igazából ők nem csinálták meg a premiért sem havonta, sőt, nagyon-nagyon sokan ki is estek, tehát hogy nem is foglalkoztak vele, és inkább csak olyan emberek voltak, akik vásárlók. Viszont én, amikor megkaptam ezt a csapatot, először nagyon örültem, hogy úristen, nem kell nulláról kezdenem mindent az életben, aztán rájöttem, hogy de, nulláról kell kezdenem, mert ezt teljesen előről kell kezdeni. Tehát, hogy nincs az, hogy kapsz valamit, és akkor a Hawaii DJ napszemüveg, aztán hátradőlsz, és akkor minden jó. Nincs ilyen. Sőt, akkora frusztráció lett bennem az évek alatt, hogy nem tudtam kilépni ebből a szerepből, hogy tovább fejlődjek. Úgyhogy igazából nekem ezt kellett megfejlődni, hogy hogyan tudok abból a valamiből egy teljesen másmilyet alkotni. És én arra vagyok a legbüszkébb, hogy nem ezzel a csapattal csináltuk meg a Goldot, hanem teljesen egy saját csapattal. És azt is úgy, hogy az utolsó pillanatban, ahogy Jézus is mesélte, hogy még az utolsó héten még nem tudom hány ezer pont hiányzott. És hogy úristen, hogy legyen, mit csináljunk. Meg hát ugye mi is kint voltunk Horvátországban Váci Karinál, és Bri mondja nekem hazafele a kocsiban, hogy most Gold leszel ám ebben a hónapban. Igen? Jó, oké, legyen. És akkor már amikor jöttünk hazafele, én is éreztem, hogy igen, én Gold leszek, mert már azt éreztem, hogy már az vagyok. És igazából szerintem csak ez miatt jöhetett ez létre, mert végre elhittem, hogy tényleg az vagyok.
És akkor felhívtam a csapatomat én is, mint mindenki, aki itt mesélte, és mondtam a csajoknak, hogy hát figyeljetek, most boldog leszünk, ti pedig premierek lesztek. Volt, aki se tudta, mi az, de nem igaz, annyira nem, de beleálltak. És az volt az érdekes, hogy ahogy beleálltam az erőmbe én, úgy álltak bele a csapattagjaim is az erejükbe. Tehát én eddig azt hittem, hogy ők nem akarják ezt csinálni. Én mindig úgy voltam, hogy én tepertem ezerrel, én pörögtem az interneten, én csináltam minden olajestet, mindent én csináltam. Én azt hittem, hogy én nekem kell mindent csinálnom. Aztán amikor elengedtem ezt a nagy görcsösséget, meg elengedtem azt, hogy hát, hogy nem én vagyok a világ közepe, akkor jött az, hogy mindenki kérdezte a telefonon, hogy Kata, mit kell csinálnunk? Hogy csináljuk? Mennyi pont kell? És akkor csak így néztem, hogy úristen, olyan emberek hívnak föl, akiket eddig én hívogattam, hogy gyertek már olajastra, hozzatok már embereket, csináljunk már valamit együtt, mit tudom én. És most meg ők hívnak engem, hogy Kata, csináljuk. És tényleg fantasztikus csapatmunka lett belőle, és azóta teljesen más minőségben vagyunk egymással, mint emberileg is, barátilag is, és csapatügyileg is. És ez engem nagyon-nagyon boldoggá tesz, hogy végre egy olyan csapatban és családban vagyok, mint amit itt is érzek köztetek minden egyes alkalommal, amikor idejövök. Mert engem, úgymond engem is a szarból az rántott ki, hogy, bocsánat, hogy ezt mondom, hogy egy második családot kaptam a doTERRA által. Tehát, hogyha én nem ismerkedek meg a doTERRával, nem is szabad ilyet mondani, mi lett volna, ha, de nem tudom, hogy akkor mi lett volna, ha tényleg. Tehát tényleg egy ilyen segítőkezet nyújtott az ég, úgymond. És nem is akármivel, mert egy olyan szerelmet, egy olyan csodát, egy olyan szenvedélyt adott az életembe, amire már nagyon régóta vágytam. És megtaláltam az olajok, és veletek által. Hú, de ez jó szó, veletek által, na. Itt találok újakat is. Igen. Elakadtam. Nem baj. Milyen változásod volt még? Hát az egész életem egy nagy változás mostanában. Köszönöm a kérdést, hogy megmentesz. Mindenhol egyébként az egész életemben. Azt azért elmondom nektek, hogyha még így van időm, hogy én mindig is a szabadság volt az, ami vonzott ebben az MLM rendszeres történetben. Ugye azért próbáltam ki magam nagyon sokféle MLM rendszerben. Körülbelül 1 évig voltam alkalmazott, ezt tegnap is elmondtam. Óvónőként végeztem egyébként, úgyhogy óvónéni voltam 1 évig, de nem a gyerekeket nem bírtam, a gyerekeket szeretem, hanem a rendszert nem bírtam, és azt nem bírtam, hogy reggel föl kell kelnem, dolgozni, menni olyan helyre, ahol nem olyan a kollektíva, ahol nem olyan a kapcsolódás az emberekkel, a felnőttekkel, és egyszerűen nem bírtam. Tehát sírva jártam dolgozni, és akkor én kitaláltam, hogy én ezt nem csinálom tovább. Tehát 1 évig bírtam. Utána csináltam egy saját vállalkozást, elmentem még tanulni, rengeteg papírom van, tehát így ki lehetne vele táblázni mindent, vagy esetleg kitörölhetjük vele a hátsónkat is kb. Szóval rengeteg mindent, tényleg ilyen masszőr, olyan körmös voltam, szépségiparban dolgoztam, nem is tudom, miket csináltam, mindenfélét. És 15 évig abba is beleragadtam, az az igazság. És az volt a baj, hogy éjjel-nappal dolgoztam. Tehát nem volt se családi életem, se normális életem igazából, csak dolgoztam. Egy kicsit ilyen munkamániás is voltam ezek szerint, de kicsit így belemenekültem inkább a munkába, mert olyan életem volt, hogy olyan családból jöttem, ahol kétféle dolgot mondtak nekem. Egyszer azt mondták, hogy a talpam nyomába se érhetsz, egyszer pedig mondtak olyat, hogy túl okos vagy te ehhez a családhoz. Szóval
Ilyet is, olyat is kaptam. És nem volt meg az önbizalmam egész életemben, és ezek a kapcsolataim is sajnos úgy alakultak, hogy hát ilyen elég fura kapcsolataim alakultak, fura kapcsolatokba mentem bele, függő kapcsolatokba, problémás kapcsolatokba, és mindig a munkában menekültem. És de mindig arra vágytam, hogy valahogy szabad legyek. De mégis mindig valahogy belekötöttem magam, vagy beleragasztottam magam az életembe. És az volt az érdekes, hogy már 20 évesen is láttam azt, hogy az MLM rendszer az jó, és hogy ez egy kiút lehet abból, a társadalmi dolgokból, ugye, amikbe beletesszük magunkat. Megjött a hajóm. Sziasztok! Valamit kalóz. Nem olyan volt? De! Jézusnak repülője, nekem hajóm. Egyébként elvégeztem van egyébként vitorlásra jogsünk, hogyha megyünk majd a tengerre. Igen. Azt is azért végeztem el, mert Dagálja, menni kell. kaptam egy kis pénzt valami, nem tudom honnan volt ez a pénzem, és én nagyon-nagyon szerettem volna vitorlázni, már nagyon régóta az életemben, hogy kipróbáljam, és drágább volt simán vitorlázni egy hétvégét, mint megvenni egy hét tanfolyamot, úgyhogy elmentem a tanfolyamra inkább, és elvégeztem a tanfolyamot. Egész héten hajókáztam, elmentem, és vizsgáznom se kellett, mert kitört a vihar, meg minden, és még képzeljétek el, hogy következő évben, mert ez nem tudom, valamikor októberben volt, akkor jött ugye a tél, és következő évben még egyszer ingyen elmehettem egy hétig hajókázni. És szerencsés voltam tényleg ott nagyon. Mindig próbáltam azért az álmaimat, így, hát vannak azért álmaim, na, nekem is, terveim, céljaim, le vannak írva is. Például most csak így ez például az volt, és megvalósítottam, és az az igazság, hogy én nagyon kitartó vagyok. Tehát, hogy nem gondoltam, hogy ennyire kitartó vagyok, de ezek szerint nagyon kitartó vagyok. De tényleg, amikor már az összes csapattagom azt mondja, hogy na jó van, most már hagyjuk a francba az egészet, én akkor se hagyom. Tehát, hogy én megyek tovább és csinálom. Ezt a Bessie-től is tanultam, csak csináld, a múltkori sarlóson. Ez azóta benne van az agyamban, de előtte is csak csináltam, viszont megerősített Bessie. És ugye nagyon erősen kapcsolódom a természethez, a vízhez, a hajókhoz, de egyébként a természethez, és ezért áll nagyon közel hozzám egyébként a Doterra, és szerintem ezért ekkora szerelem. És ezért tudom átadni is, talán. Jobban, mint most itt, ahogy beszélek, mert amikor tényleg az olajok, és körbeadtátok egyébként a cédrust körbe? A kupakja megvan. A cédrus az azért jöjjön vissza, nem az enyém, csak azért. Amúgy nem érdekel. Közösségi olaj. Csak mert arra gondoltam, még nagyon-nagyon kevés percem van, hogy majd legközelebb, ha lesz több időm, akkor elmesélem az élettörténetemet. Az újat? Az új élettörténetemet, igen. Van meg egy picit, vegyél minket. Viszont most szeretnék veletek egy nagyon rövid kis légzőgyakorlatot, hogyha megengeditek csinálni ezzel a kis, ha érzitek még az illatát a cédrusnak. És utána pedig, hogyha megengeditek, akkor énekelnék még egyet. De ez csak azért, mert ez engem felszabadít, és remélem, hogy nektek is adok vele valamit. Én nagyon érzelmi ember vagyok egyébként, csak nagyon nem tudom kimutatni az érzelmeimet, viszont a dalok által, az éneklés által úgy érzem, hogy meg tudok nyílni, és ki tudom adni magamból azt, ami bennem van. Úgyhogy egy nagyon rövid összekapcsolódást csináljunk együtt, hogyha lehet. Ha helyes, köszi. A meditáció után, hogyha jön a dal, akik itt voltatok előző sarloson, hallhattátok. Félbe, szorongva, izgulva, láttátok, majdnem ő elájult. Mi tartottuk meg a teret neki. Akkor még nem volt gold. De a számnak a szövegét nagyon figyeljétek, hogy miről énekel, mert ez a múltkori Zion szombaton esett le nekünk is, hogy miről szól ez a szám. És majd most nézzétek meg,
Nem akarok rá De tenni ne nyomást. tegyél rám már több. Akkor majd csak hallgassátok még nyitottabb szívvel a szövegét A is. szöveget írjuk ki, mert ezt elfelejtem. Meg az jó, mert a puti is megtanulják, és az titeket is fog. Na, adom a Katának, hogy akkor kicsit. Akkor csak egy nagyon kicsit, hogy így a teret berezegjük együtt. Egy picit hunjátok le a szemeteket. A lábaitokat ne kulcsoljátok össze, hanem tegyétek le a két lábatokat a földre. És a bal kezeteket pedig tegyétek nyitott tenyérrel fölfelé a bal combotokra, a bal kezeteket. Balt. És csinálunk egy nádi szorana légzést, jó? Ez egy ilyen kis ajurvédikus légzőtechnika az én idegességem ellen. Magamat megnyugtatva mindenki nyugtassa engem is. Igen, a jobb kezetekkel fogjátok csinálni. Ja. Ha már itt tartunk. Jó. Kicsit belemegyek a heti programotokba. Na, tényleg nem húzzuk az időt, gyorsan csináljuk meg akkor. Gyorsan csináljuk meg. A mutató és a matató ujjatokat tegyétek össze. Biztos, hogy jó meditációt akarsz mutatni nekünk. Jó, hogy ennyit legalább a közösség ereje. Igaz, hogy a témára nem erre gondoltam, de közben jó. Váltott orrlyukú légzés lesz egyébként, ezt úgy hívják. És a harmadik szem csakrátokra tegyétek ezt a két ujjatokat, és a hüvelykujjatokat tegyétek a jobb orrlyukatokra, és majd a bal orrukon fogjuk beszippantani jó mélyen a levegőt a hasba kicsit, ha tudjátok, így picit így jól le a harmadik csakrátokhoz. És akkor picit bent tartod, összefogod az orrod, és utána a jobb orrlyukadon kiengeded a levegőt, és utána a jobbon visszaszívod, és akkor befogod az orrod, és megint a balon ki. Egy hármat, ha ebből megcsináltok így szép csendesen, akkor az így megnyugtatja az idegrendszert. Az enyémnek biztos. Úristen, látnátok, amit én.